Franciaország déli részére utazom, és Carcassonne városában fogok néhány napot eltölteni, ahol megnézem a várat. Persze Carcassonne nem csak egy kastély, ez egy élő, lélegző város gazdag történelmi múlttal. Tartsatok velem! I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Ha megérkezel Carcassonne repülőterére, egy buszjárat vár, ami 6 euróért behoz a városba. A Carcassonne néven ismert eredeti települést a világ akkori legnagyobb hódítói, a rómaiak hozták létre az első században katonai erődként.
Az 5. században a várost a vizigótok foglalták el, miután a nyugat-római birodalom elpusztult. Ma már a város két részre oszlik, a várfallal megerősített történelmi városrészre, a Cité de Carcassonne-ra, és a nagyobb nyüzsgő alsóvárosra. A középkori várost 52 torony és 2 falsor veszi körül. A belső falakat a rómaiak a 4. században, a külső falakat pedig 9. Lajos építette az 1200-as évek közepén, amelyek megvédték a várost számos betolakodótól, mint a szaracénok, a frankok és Nagy Károly. A kastélyba gyalog a Rutrival felől a La Porta Narbonnoise nevű főbejáraton keresztül lehet bemenni. A felvonóhíd jobb oldali bejáratánál látható Lady Carcass szaracén hősnőjének mellszobor másolata, akiről állítólag Carcassonne kapta a nevét. Egy legenda szerint Nagy Károlyt a szaracén király özvegye Lady Carcass verte át. Az özvegy volt felelős a városért a Nagy Károly által vezetett 5 éves ostrom idején. A város ugyan éhezett, de a sáncról kidobták az utolsó búzazsákot és az utolsó disznót, ami elkezdte enni a búzát. Nagy Károly ezt látván visszavonult, mert azt hitte, hogy még mindig annyi élelem van a városban, hogy búzával tudják etetni a disznókat. A csel bevált, és Lady Carcass egész nap a város harangjait kongatta győzedelmesen. Innen ered a Carcassonne név, a szóner jelentése harangozni. Na de Carcassonne valóban a középkorban nyerte el jelenlegi erődítményi jellegét,
amikor a 12. századi kastélyt Carcassonne grófjai, a Trenkovelek megépítették. A Comtal vár a város uralkodóinak rezidenciájaként szolgált, ezért felvonóhíddal, vizesárokkal és több védelmi toronnyal rendelkezik. A 13. században a várost a frankok ostrom alá vették, akik kiűzték a városban élő katarokat. Carcassonne volt az első erőd, amely az ostrom idején az erőd felső falaihoz erősített, túlnyúló fasáncokat használt. Ezek védelmet nyújtottak a falon lévő védőknek, és lehetővé tették számukra, hogy nyilakat lőjenek, vagy lövedékeket dobjanak az alatta levő támadókra. Trencovelt megmérgezték, és saját kastélyának börtönében halt meg, mindössze 24 évesen. A Citét ezután átadták a keresztes hadjáratot vezető északi bárónak, Simon de Montfortnak, majd 8. Lajos francia királynak. De a város igazi erőddé Philippe le Bel uralkodása alatt vált. Ez idő alatt a Villa Baise, vagyis az alsóváros növekedni kezdett a folyó túlsó partján, ahol a franciák által kiűzött helyiek laktak. A 100 éves háború alatt Edward fekete hercegnek nem sikerült elfoglalnia a várost, de 1355-ben, amikor a serege áthaladt Carcassonne-on, lerombolta az alsóvárost, amit gyorsan újraépítettek. 1659-ben a Cité elvesztette védelmi szerepét, és ezért elszegényedett. Carcassonne törölték a hivatalos erődítmények névsorából Napóleon és a restauráció idején. Az erőd annyira tönkrement, hogy a francia kormány úgy döntött, hogy le kell bontani, ami felzódulást váltott ki a helyi polgárok körében. Carcassonne lakosai közül sokan az alsóvárosba költöztek. A falak köveiből házakat építettek, és a Cité egyszerűen kezdett eltűnni. A Cité de Carcassonne túlélése 2 embernek köszönhető, akik közül az egyik Jean-Pierre Crosmairevel, aki visszavonta a titkos végzést, amely lehetővé tette a városfalak lerombolását, és de Egwene Violet építész, akinek irányításával 1853-ban megkezdődött a város helyreállítása. Ezért lehet ma a 3 kilométernyi sánccal rendelkező középkori város Európa legnagyobb és legjobb állapotban fennmaradt középkori erődítménye. A belső falon levő U-alakú tornyok a 4. századból származnak, és fontos szerepet játszottak az erőd védelmében.
A kastély számos film forgatási helyszíneként is szolgált, köztük van Robin Hood, a Tolvajok fejedelme is. A vártól nem messze áll egy másik híres épület, a gyönyörű rózsaablakokkal büszkélkedő Szent Nazare Bazilika, amelynek története a 11. századig nyúlik vissza, és a régió jelentős vallási helyszíneként szolgált. Második Urbán pápa volt az, aki 1096-ban Carcassonne-ba érkezett, és megáldotta a székesegyház építéséhez lerakott első követ. A jelenlegi épület azonban a lenyűgöző gótikus építészetével a 13. és 14. században épült, amely az évszázadok során több felújításon és restauráláson esett át, de eredeti jellegének nagy részét megőrizte. A bazilika története összefonódik a katar mozgalom történetével, amely a középkorban virágzott a régióban. Carcassonne az albigens keresztes hadjáratokban játszott szerepéről vált híressé, amikor a város az oksitán katarok fellegvára volt. A bazilika pedig szerepet játszott a korabeli vallási konfliktusokban. A katarokat a katolikus egyház üldözte, és sokukat mágián égették el. A katar eretnekség egy jelentős vallási mozgalom volt, amely megkérdőjelezte a katolikus egyház tekintélyét. A katarok a dualista világnézetben hittek, a világot jó, spirituális és gonosz anyagi birodalomra osztotta. A katolikus egyház úgy látta, hogy a katar mozgalom fenyegetést jelent a tekintélyére, és keresztes hadjáratok sorozatát indította annak felszámolására. A bazilika külsejét impozáns tornyai és bonyolult kőműves munkái jellemzik. A két torony, egy négyzet alakú és egy kerek, Carcassonne városának jellegzetessége. A bazilikába a belépés ingyenes, ahol szintén megcsodálhatjuk a román és a gótikus építészet harmóniáját. Az impozáns belső a szárnyaló boltíves mennyezetével, ólomüvegablakaival és díszes faragványaival számos történelmi esemény helyszíne volt, beleértve a királyi esküvőket és a vallási szertartásokat. 13. Leó pápa 1898-ban bazilikává alakította át Carcassonne gótikus templomát.
1881-ben a Jules-Feli törvény ingyenessé tette az iskolát, és 1882-től pedig kötelezővé. Olyan tantárgyak is szerepeltek az iskolában, mint az alkohol által okozott családi agressziók és betegségek. 6 napot kellett iskolába járni egy héten, viszont a szeptemberi hónapra szünetet adtak, mert szünet volt. A múzeum egy régi elhagyatott iskolában található, és bemutatja a 19. század oktatásának fejlődését Franciaországban. Itt a Citadella aljánál a várfalon kívül található az a 17. századi kápolna, amelyet Christophe de Lestang építetett Szent Gimmer tiszteletére itt, ahol Gimmer szülőháza állt. Ez volt az egyetlen imahely egészen addig, amíg Violet de Duc megépítette a 19. században a Szent Gimmer templomot. Szent Gimmer Carcassonne püspöke a 10. században élt, és arról volt híres, hogy szétosztotta a vagyonát a szegények között. Már gyermekkorában a szülei pékségéből kenyeret lopott, és azzal támogatta a szegényeket, amit a szülei nem néztek jó szemmel. Egy legenda szerint csak akkor békéltek meg, amikor a pékség kenyerét egy angyal megsokszorozta. A középkori Citadella mellett Carcassonne, mint ahogy azt már említettem, magába foglalja az alsóvárost vagy a Bastide St. Louis-t is. Egy igazán nyüzsgő negyedet, amely könnyen elérhető gyalogosan a Pont-Vue-n keresztül, ami egy az Alt-folyón átívelő középkori híd.
A hídról nagyon szép a kilátás a Citadellára, és ez a 14. században épült híd volt, az egyetlen kapcsolat a két városrész között egészen a 19. századig. Az alsóvárosban is rengeteg a látnivaló. Vannak magánkújrák, templomok és kápolnák, itt van a vásárcsarnok és a Place Carnot, ahol hetente 3-szor tartanak piacot. A város úgy tűnik, hogy kifelé fejlődik a központi tértől, a Place Carnottól és annak szökőkútjától, amelyet a híres francia író Balzac is szeretett. A heti piacot évszázadok óta itt tartják, manapság kedden, csütörtökön és szombaton. Ez egy élénk, nyüzsgő piac, rengeteg finom illattal a levegőben.
Az Armand Barbé sétányt 1778-ban hozták létre, miután a Cittadella elvesztette katonai védelmi szerepét. Az alsóvárosban húzódó védelmi rendszer vizes árka ekkor már csak szennyvízcsatornaként szolgált, amit beültettek platánfákkal. Ez lett a város első sétánya. Érdekes tény, hogy amikor a katedrálisok belsejét festették, a műalkotásokat tartósítószerként tojásfehérjével vonták be. Ezért az évszázadok során a festék megfakult. De a 14. századi Szent Michel székesegyház ajtaját a 16. században bezárták hosszú időre. Így az itt található festmények olyanok, mintha most készültek volna el.
És itt található a Canal de Midi, vagyis a Midi csatorna, ami Carcassonne városának szívén halad keresztül. Pierre-Paul Riquet építette a 17. században, hogy összekapcsolja az Atlanti-óceánt a Földközi tengerrel. Valamikor áruk és emberek szállítására használták, de ma már sok turistahajós használja a 240 kilométeres víziutat, ahol zsilipek, hidak, vízvezetékek és csatornahidak technikai bravúrjai színesítik az utazást. A Languedoc borairól híres éppen ezért számos szőlőültetvény és pincészet található a város körül, amelyek csodálatos helyi borokat kínálnak. És ha ki tudom bontani, akkor meg is kóstolunk egyet mindjárt. Egészségetekre! A legjobb vásárlási lehetőségek az alsóvárosban találhatók, ahol butikok, szuvenírboltok és helyi termékeket árusító üzletek találhatók. A helyi finomságok a jambao, a sertés vagy sonkacop csülkös vége, amelyet gyakran sózva vagy füstölten tálalnak, a liba és kacsakonfit, valamint a cassoulet, egy helyi pörkölt, amit mindjárt meg is kóstolunk. Jó étvágyat! És ha tetszett a videóm, iratkozz fel a csatornámra, és tarts velem legközelebb is. Sziasztok! Egészségetekre!